Szeretettel üdvözlöm a következő podcast epizódunk nézőit. Ma az ISO 9001-es szabvány várható új kiadásáról fogunk beszélni Vince Krista kolléganőmmel. Welcome to the QFD Group podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Szervusz, Krista! Köszönöm szépen a meghívást. Engem Vince Krisztinának hívnak, és több mint 20 éve dolgozom ugye autóiparban, és hát, hogy miért is vagyok én itt, vagy miért kaptam ugye ezt a felkérést erre a podcastra. Ugye most már mi lassan 3 éve dolgozunk közösen együtt, mint QFD-s munkatárs, és hát ugye amíg én autóiparban dolgoztam, addig javarészt a rendszerépítés, a rendszerfejlesztés tette ki az én munkámat, és ugye ezen kívül pedig nem csak a rendszerfejlesztéssel, hanem az auditokkal is foglalkoztam, mind a 9001-jel, mind IATF tanúsítással, illetve ugye VDA 6.3, és most már a VDA 6.8-as rendszernek is auditora vagyok, úgyhogy bízom benne, hogy jó kis szakmai beszélgetésünk lesz ma. Annyit tennék hozzá, hogy most is az autóiparban dolgozol, csak már nem a gyártó oldalon. Nem a gyártó oldalon. Ugye amiért ezt a podcastot elkezdtük, vagy amiért ezzel a témával foglalkozunk, az az, hogy egyre több ügyfelünk keres meg minket, milyen változásokra számíthatnak, hogyan befolyásolja ez a cég életét, az irányítási rendszer, de hát ugye legfőképpen ugye arra kíváncsiak a kollégák, hogy az auditokon majd mi lesz, és mire készüljenek. Hát ezzel kapcsolatban azért van egy olyan rossz hír is, hogy mivel még nincs kiadva a hivatalos szabvány, ezért még azt nem tudjuk megmondani, hogy 1000%-ra az lesz, amit a DIS szabványból ki lehet olvasni az eddig megjelentekből, de amit eddig megtudtunk, illetve amit a különböző konferenciákon különböző szakemberekkel megbeszéltünk, azokat megpróbáljuk így most a hallgatóink, nézőink elé tárni. Az első kérdés az az, hogy mikor is fog kijönni a szabvány, ha szerencsénk lesz. Így van. Egyelőre ugye, amit tudunk erről a szabványról, hogy most egy draft verziója jelent meg, amiből ugye mi is, illetve ahogy jól mondtad, a konferenciákról ugye mi is informálódunk, hogy mi is fog részese lenni ennek az új szabványnak. Egyelőre a jelenlegi információk alapján 2026. szeptemberére várjuk ezt a szabványt, aztán majd az élet megmutatja, hogy tényleg megjelenik-e, vagy esetleg még további várakozás elé nézünk. Én optimista vagyok, azt gondolom, hogy most már csak meg fog végre jelenni, illetve nyilván azért is érdekes ez, mert ez befolyásolni fogja majd az IATF 1649-et, ami számunkra egy nagyobb falat. Reméljük, hogy ez a szeptember, ez most már végleges, és meg fog jelenni. Így van, hiszen ugye legutoljára 2015-ben volt módosítva ez a szabvány, úgyhogy azt hiszem joggal mondhatjuk, hogy éppen ideje van már a változásoknak. Igen, amikor a képzéseken azt mondom, hogy a szabvány új kiadása, vagy legújabb kiadása, és már az is 2015-ben volt, az egy picit viccesen hangzik. 2015-ben elég sok és lényeges változás volt, az én szempontomból, ugye én 2002 óta vagyok ISO 91-es auditor, és 2004 óta IATF 16949, és illetve akkor még ISO TS-nek hívták. Tehát elég régóta követem a szabványnak az életét, és 2015-ben tényleg lényeges változások voltak, ezek az újra strukturálások, megjelent ez a high level structure, ez a 10 fejezetre bontott, vagy 10 fejezetre épített szabvány. A mostani draft DIS szabvány alapján mit tudunk, ilyen jellegű nagy változások is vannak benne? Egyelőre, amit látunk, maga a struktúra az nem fog változni, tehát ugyanúgy ez a 10 fejezetes szabványpontozás ez megmarad, inkább a tartalmi változásokra számítunk, és ugye ezeken belül is szinte nem lesz olyan fejezet, ami ne változna. Tehát tartalmi változás, főképp tartalmi változásokra számítunk inkább. A struktúra az ugyanaz marad, mint ami eddig volt. Az előző kiadásnál, vagy a jelenleg aktuális kiadásnál az egy lényeges változás volt, hogy
megjelent a szervezet környezete, külső-belső tényezők, érdekelt felek, elvárásai, igényei, és ezeknek az elemzéséből kellett tulajdonképpen meghatározni azt, hogy milyen folyamatai legyenek az irányítási rendszernek. Mit kell elképzelni, hogy milyen változások lesznek? Ugye ezekben, ha már így említetted a külső-belső tényezőket, azt gondolom, hogy rögtön ugye itt a 4-es fejezetben ez tényleg egy nagy változás volt annó annak idején, és ez nem fog változni, tehát ugyanígy megmarad a külső-belső tényezőknek az elemzése, az ugyanígy minden szervezetnek meg kell csinálnia, viszont sokkal hangsúlyosabb lesz. Tehát sokkal inkább, ugye most már nem csak az ISO 9001-re, hanem az IATF szabványunkra is érvényes, hogy kockázat alapú elemzéseken kell alapulnia ugye majd a szervezetek vezetésének. Én azt gondolom, hogy egyre inkább látszik minden auditon, hogy az auditorok egyre hatványozottabban kérik ezt, hogy a kockázat alapú megközelítés az hogyan látszódik akár a szervezeti felépítésben is, és hát ugye ez a külső-belső tényezőknél sem hagyhatjuk ki, úgyhogy ki lesz terjesztve ez a külső-belső tényezőknek a rendszere, és hát ugye tudjuk, hogy lesznek már majd olyan kötelező elemei a külső-belső tényezőknél, amire nagyobb hangsúlyt kell majd fektetni. Tehát például a klímaváltozásokat ugye sokkal jobban elemezni kell, sokkal jobban előtérbe kell helyezni. Ugye tudjuk azt, hogy az ESG kötelezettség, ugye, hogyha egy kicsit a környezetvédelemről is beszélünk, akkor ennek is hatványozottabban meg kell, hogy jelenjen majd ugye itt a külső-belső tényezőknél. És hogyha már így beszélünk ezekről, meg ugye környezetvédelemről, azt gondolom, hogy szerintem azt is érdemes, ha csak egy mondat erejéig is megjeleníteni itt, vagy beszéljünk erről is egy kicsit, hogy ugye mi magunk szakmai kollégák is arra számítottunk, hogy majd amikor a 9001-es szabványunk ugye megjelenik szeptemberben, ugye van jó pár olyan egyéb szabvány, ami a 9001-re alapul, mint például mondjuk az IATF szabványunk is, és ugye mindre azt gondoltuk, hogy majd a 9001-es szabvány megjelenése után fognak érkezni, de ugye ebből például kivétel ugye a környezetvédelmi szabványunk, az ISO 14001, mert hogy ugye ez már megjelent áprilisban, 2026 áprilisában, úgyhogy ezt már a tréningeinken is elég sokszor elmondjuk a résztvevőinknek, hogy erre oda kell figyelni, hiszen ugye nem közvetlenül a minőséges kollégákat érinti, de a szervezetek életében viszont jelentős változás, hogy ez a szabvány, ez már érvényben van, és majd a következő auditokat ugye ennek megfelelően kell már megcsinálni. Tehát akkor, ha jól értem, akkor például a külső-belső tényezők elemzésénél lesznek ilyen kvázi kötelező elemek, amiket nem lehet kihagyni, nem csak a cég ilyen saját felsorolása, vagy ötletbőrze, brainstormingja alapján vesz föl oda különböző tényezőket, hanem erre lesznek kötelező pontok, amiket mindenképp figyelembe kell venni. Fenntarthatóság, ugye az is egy nem elhanyagolható pont, ugye már mindenhol erről hallunk, hogy a fenntarthatóságra is gondolnunk kell, és ahogy mondtam, ugye a klímaváltozás meg az ESG, ezek kötelező pontjai lesznek majd a külső-belső tényezőknek. Egy másik olyan pont, ami igazából az én meglátásom szerint nem változott sokat az évek során, vagy ugyanígy 25 éve is azt mondtuk, hogy a vezetőségen múlik minden, tehát ha a vezetőség akarja, akkor lesz rendszer, ha nem akarja, akkor nem lesz rendszer, de mégis a különböző szabványkiadásokban azért az 5-ös fejezetben a vezetőség felelőssége, elkötelezettsége mindig van valami új benne. Itt milyen újdonságokra lehet számítani? Ugye hát jól is mondod, hogy az 5-ös fejezet az ugye egyértelműen a vezetőségnek a felelősségéről szól. Itt is az auditokon sokkal jobban ki lesz domborítva az, hogy a vezetőség mennyire áll mögé, akár a szervezeti fejlesztéseknek folyamat oldalon, akár a szervezeti oldalon, tehát az emberi erőforrás oldalon. Ugye meg kell, hogy mutatkozzon az, hogy a minőségkultúrát hogyan építik be a szervezetnek a működésébe. Ugye sokkal inkább elvárt lesz az,
hogy már maga a stratégiának a felépítését, ugye hogyan eszközli ki a vezetőség, ugye hogyan vezetik le majd ezeket a céloknál, hogyan jelennek meg ezek a KPI kimutatásoknál. Ilyen témában várunk változásokat vezetőség formájában. Ez egy érdekes témakör, meg kíváncsi vagyok, hogy az auditokat mennyire fogja befolyásolni, az auditorok munkáját mennyire fogja befolyásolni. Az én saját tapasztalatomból azt tudom mondani, hogy viszonylag kevés olyan eltérés születik, ami az auditokon, ami ténylegesen a vezetői elköteleződésre irányul, tehát ezt még akkor is, hogyha ez kézzelfogható vagy tapintható az auditon, akkor is kevésszer fogalmazzák meg ezt az auditorok eltérésként. De én üdvözlök minden ezzel kapcsolatos változást, ami ezeket kézzelfoghatóvá teszik, mert tényleg azt gondolom, hogy fejétől vízik a hal, hogyha a vezetőség akarja, akkor lesz irányítási rendszer, ha nem akarja, akkor meg mindenki a szervezetben azt csinál, amit akar, akkor se lesz. Úgyhogy ez ilyen szempontból üdvözlendő. QFD Group. Your competence is our mission. Follow for more.